Ágica bemegy középre, Szabi bemegy meg a Bence úgy, megtudjuk egymást de fordulunk menet irányba és énekeljük, hogy Alma, alma, piros alma, oda fenn a fán, ha elérném, nem szakítanám, de elérnem nincs reményem, várom, hogy a szél azt a almát, piros almát nem fújja elég. Piros alma, úgy mindenki jól lásson az anyukája, úgy álljátok, jó? Meg apukája. Úgy. Január. Előjár, anyomán, február, március, szántóvető, április, nevezető, május, szépen, zöldelő, július, nevelő,
iskolában előtt. Most mutassátok meg, milyen ügyesek vagytok, jó? Szépen áll, úgyhogy nagyon lássam. Kedves óvodám, sok vígnap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mesebán, tollam, ceruzám, kicsi ezután. Kicsi, várjatok, mondjuk. Első osztály, ti. Második osztály, ti. Harmadik osztály, krumplistán. Negyedik osztály, pipasszán. Ötödik osztály, kis király. Hatodik osztály, nagy király. Hetedik osztály, kis szamár. Nyolcadik osztály, nagy szamár. Válaszolunk nektek, forduljatok csak a kicsik felé, és válaszoljatok. Olyan csipeget, mit utána jött apám, anyám, háza veregetni. Nád közé bújtam, nád síkot fújtam, azért síkon azt fújtam, vigyázz, te vagy a nagy fájú! Hat évesen Egyesztendős voltam, épp hogy elindultam. Aztán 2 lettem, épp hogy megszülettem. 3 évet éltem, én voltam, nem éltem. 4 esztendős voltam, nem volt semmi múltam. Éppen száma 5 lett, nem volt bennem ötlet, de most 6 éves vagyok, és okos vagyok, nagyon-nagyon, én azt hiszem, ezt a formát soha el nem hagyom. Kis iskolás az én nevem, ki nem hiszi, jöjjön velem, iskolába sírjeltették, nem ülök az anyám fölé. Iskolába jól figyelek, ha kérdeznek, megfelelek, tanulok én szorgalmasan, dicséretek hallódallam. Jó, ennyi volt akkor a kis műsorunk, és majd a kedves óvodámmal szépen átfordulunk a másik terembe, és